Sziasztok, Bozsai Dávid vagyok, a Balatonmérc egyik horgásza, és a Nagykanizsa mellett található Csónakázott tóra érkeztem egy éjszakás, rövid rapid pecára. Két csalira esett a választásom a palettánkról, az egyik a Red Plum, a másik pedig a halasetetőbolyai. Véleményem szerint ebben a meleg vízben mindkét csali elég attraktív, ezért esett erre a kettőre a választásom. Délután 3 óra van, megérkezett az első halam, ami nem nagy, de lett kicsi és aranyos. A halas etetőbolira élhetett meg. Ezt is sokan hadd menjen. Nője még nagyra. Szeretném bemutatni az egyik kedvenc előkémet, a Stiff Rig-et. A Stiff Rig 2 fő összetevőből áll, egy merev fluorokarbonból, ami az én esetemben egy Korda IQ 20 librás fluorokarbon, és egy light phenogynorból, ami a hajszellőröket fogja képezni, ő pedig egy Korda Loop Braid phenogynoor. Ezt szeretném nektek bemutatni. Először is én ezt úgy szoktam csinálni, hogy kicsi végfület kötök a phenogynorból, mire felfűzöm a csalit. Nagyjából egy 15-20 cm zsinórdarabot levágunk. Én úgy szoktam ezt kötni, hogy a horog szemén átfűzöm a zsinort hátulról előre. És ahogy régen kötöttük a lapkás horogokat, egy jelen esetben egy 7 menetet tekerek horogszálára, majd hátul előre visszabújtatom. Jó erősen húzzuk meg. Most pedig beállítjuk a szkafás. Igen.
A kötése közben érkezett ez a hal, bemutatott előkére. A halat egy szem parafával könnyített replemmel sikerült megfognom, és partra terelnem egy pár képkocka erejéig. Hát ő sem kell sokat győzködni, vissza szeretném menni. A kapás követően folytassuk az előke elkészítését, ahol abba hagytuk. Akkor megkötöttük a csomónkat a horogszárára, beállítottuk az ideális helyét. Én általában a szakállal egy vonalba szoktam ezt a vájgép típusú horgoknál megtenni. A horogszárán hátul elvezetjük ezt a darab zsinort, visszahajtjuk, így, és a fluorokarbont belekötjük csomómentes kötéssel. Beállítjuk az előkének a hosszát nagyjából. Én nagy többségben mindig 15 és 20 cm hosszú előkével szoktam általában horgászni. Visszavezetem a horog szemén, és csomóhúzóval meghúzom a csomó nélküli kötést. És akkor már csak egy végfül hiányzik az előkénkre, és egy kovancgátlócső. A csomóhúzó segítségével pedig lefixálom a végfület. És ezzel el is készült a stiff rigünk, már csak ki kell gőzölni. Vagy ha gőzölésre nincsen lehetőségünk a vízparton, akkor ezt így is meg lehet oldani. Így. Picit várunk vele. Gyönyörű, egyenes előkét fogunk kapni. Ez a hal etetőbólira érkezett. Itt éppen egy kajakedzés kellős közepén vagyunk. Előttünk motorcsónakkal mászkálnak föl le, illetve a kajakosok zavarják a vizet, de a halak kapuk előtt ez sem befolyásolja. Sorra jönnek a kapások. Kíváncsi vagyok, mekkora hal küzd a horog végén. Szeretném nektek bemutatni az előző fárasztás alanyát. Ez egy gyönyörű kis tükörpontját innen a nagykönyvzseri csónakázatóból. Nem nagy, de ilyen rapid pecán. Szerintem minden halnak örülni kell szerintem. Engedem is, hadd menjen. Szeretnék pár szót mondani a végszerelékemről. A végszerelékemet képezi egy stiff rig, amit az előbb kötöttünk, és amivel ezt a gyönyörű kis tükörponyát sikerült megfogni. Ez 110 g-os ólom, egy lead clip, és egy gyors kapocs, amiben a lead clip belepattan. Ez az önakasztás segíti nekem elő. És ami furcsa lehet, hogy egy nagyjából 80-90 cm hosszú, 55-ös leader van belekötve fonott doba előkébe, ami a halvédelmet szolgálja, mivel sajnos én már jártam úgy, hogy a fonott zsinór belevágott a hal testébe, és nagyon csúnya sebet okozott, ezért ehhez a megoldáshoz folyamodtam ezután, és azóta ezt használom.
túrámat direkt úgy időzítettem, hogy néztem az időjárás előjelzést, és ma estére egy front érkezését jósolták. Így úgy döntöttem, ma délelőtt lejövök a vízpartra, és szerencsét próbálok. Ez a halak kapu kedvén meglátszott, hogy ez a front jótékony hatással van rájuk. A délután folyamán egy nagyon szép 12 kilós tőpontyot tudtam szágba terelni, illetve egy-két darab kisebb társát, most pedig egy gyönyörű kanizsai tükörpontyot szeretnék nektek megmutatni. A hal egy szem parafával kikönnyített replámra érkezett, stiff rigen felkínálva. Nagyon boldog vagyok. Nem sokat horgáztam még itt, de ilyen gyönyörű kerek tükröst nem mostanában tereltem szágba. Az éjszakai órákban 4 kapásom volt még, de sajnos ezek mind 2 és 3 kg közötti kisebb pontyok voltak. Így este nem is etettem többet, szerettem volna megvárni azt, amíg ez a csapat elmegy az etetésemről, és hagyják nagyobb halakat táplálkozni. Hát ez az elméletem, ez így is lett. Reggel a felkelés után egyből frissítéssel kezdtem, egy 10-10 szemet szórtam mind a 2 botra, és egy gyönyörű makulátlan test tudtam a szágba terelni. Szeretném nektek megmutatni ezt a kanizsi erőgépet. Hibátlan, hatalmas szája van. Nagyon boldog vagyok, nagyon örülök neki. Tényleg ebbe a 24 éves horgászaton 3-10 fölötti hal. Viszlát, barátom! Tehát így a túra végére, így az utolsó kapás azért csak megjött. Ezzel a fárasztásra szeretnék tőletek elköszönni. Remélem tetszett ez a rövid kis videó. Ha tetszett, kérlek nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, illetve kövessetek minket TikTokon is.